A Magyar Református Presbiteri Szövetség a Nemzeti Együttműködési Alap keretében nyert el támogatást. A hozzájárulással az Egyesület egy olyan kiadványt készített, amely segíti az egyházközségek presbitériumait feladataik ellátásában. A támogatás, amit elnyertünk, ez egyrészt a mi működésünkre is kihat, mert könnyebb anyagilag megoldani azokat a utazási, postázási és egyéb költségeket, amelyek vannak. Természetesen arra tartalékoljuk egy jelentős részét, hogy ezt az anyagot, amely már elkészült, tehát tulajdonképpen kefelevonatban rendelkezésre áll, ezt kinyomtassuk, egy kiadvány szerkesztővel való kellő szerkesztés után, és utána, a kinyomtatás után ezt átvesszük, kifizetjük a nyomdaköltségeket, és utána terjesztjük a presbitereink között. A támogatás lehetővé tette egy presbiteri konferencia megszervezését is, amelyet Sárospatakon tartottak. Ez elősegítette a kapcsolatok kiépítését a határon túli presbiteri szövetségekkel, valamint a kölcsönös tudás átadást is. Voltak a teológiai alapvetései ennek a konferenciának, az idézett, jelentős édenkerti kijelentésével az Úrnak, amivel ránk bízta ezt, megvoltak a veszélyre való rámutató előadásaink, amelyek szennyeződő léghelyzetből és a melegfront és egyéb hatásokból is mind jelentkezik. Megvoltak a közvetlen gyülekezetenként elvégezendő munkák és lehetőségek, ebben nagy segítséget jelentettek ezek a mostani támogatások is, kapcsolattartásunkban, utazásainkban, az ő nagyobb együttléteinkben,